Üdvözöllek a konyhámban! Egy olasz tésztát, spaghetti puttanescát készítünk. Lássuk a hozzávalókat. 2 szemére vegyünk 20 deka spagettit, 4-5 szardellafilét, egy jó evő kanálnyi kapribogyót hideg vízzel leöblítve, egy maréknyi fekete olajbogyót, néhány szem koktélparadicsomot cikkekre vágva, 2-3 evőkanálnyi olívaolajat, 2 gereszt fokhagymát, 40 deka paradicsomkonzervet, ízesítésnek sót, fűszerezésnek füstölt csiripelyhet, borsot, és ha minden megvan, feltesszük a vizet forni, ízesítjük sóval. Egy serpenyőben olajat forrósítok, és a forró zsíradékon éppen hogy csak megpirítom a fokhagymát. A fokhagymához hozzáadom a szardellafiléket, morzsalékosra kavarom, majd ráöntöm a konzervparadicsomot. Az egészet összekavarom, hozzáadom a leöblített kapribogyót, a felszeletelt fekete olajbogyót, a cikkekre vágott koktélparadicsomot, fűszerezem borssal, közben megkavarom, hogy ne égjen oda, ízesítem sóval, és megszórom egy kevés füstölt csiripehelyjel. Közben a spagetti tésztát megfőztük, a paradicsomos ragot bőven megszórom petrezselyemzölddel, és hozzáadom a kifőtt spagetti tésztát. A tésztát összeforgatom, összerázom a paradicsomos raguval. Az elkészült tésztát tányérra halmozom. Megszórom bőven petrezselyemzölddel, rárakom a megmaradt olajbogyókat, a cikkekre vágott koktélparadicsomot, és megdíszítem néhány petrezselyemlevéllel. A spagettihez jó étvágyat, tartsatok velem legközelebb is, legyen ízes a napotok, sziasztok!